Üdvözöllek, kedves Vándor, én vagyok a Szekeres Balázs, aki a spirituális utazásait ossza meg veletek. A mai vendégem, vagy aki elfogadta, hogy velem legyen a mai beszélgetésen, Kadi Fatinának hívják, Fatika, nagyon-nagyon bírom, mert olyan teremtői képességgel rendelkezik, hogy el vagyok tőle ájulva, és szerintem nagyon nagy segítségükre lesz abban, hogy az ember hogy tud eljutni az álmaitól, a vágyaitól a megvalósításig, és hogy végig ki tudjon tartani, mert ő több esetben is bebizonyította, hogy erre igenis képesek vagyunk, és én szerintem ez egy nagyon jó példa az ő élete, amin ő végigment, és ebben kapcsolatban fogunk most beszélgetni, úgyhogy szeretném megkérni Fatit, hogy egy pár szóval mesélj el, hogy honnan jött, és mit csinált, és ki ő valójában. Szervusz Balázs, és nagy-nagy szeretettel köszöntöm az összes kedves hallgatót, és kedves nézőt. Nagyon köszönöm neked a meghívást, nagyon kedves tőled, nagy számomra a megtiszteltetés. Engem Kadi Fatinának hívnak, de nevemet tekintve nagyon sokan mindig az első dolog nyilván, ahogy bemutatkozom, már az első dolog. Ugye szembeötlő, és én ezt már megszoktam, hogy már 36 éve folyamatosan magyarázkodnom kell a nevem után, mert nyilván félvér vagyok, édesapám Marokkóból származik, és ezért van az, hogy kaptam egy ilyen kis egzotikus nevet. Rólam azt kell tudni, hogy alapjáraton egy nagyon-nagyon művészközpontú léletember vagyok, nagyon sok művészeti ágazatban jeleskedem és kipróbáltam, de a végzettségemet tekintve grafológus vagyok, írásszakértő, de most jelenleg Magyarország cukrászként, tortadesignerként ismert, tortadesigner mentor, most már ilyen nagyon szép új fogalmakat próbálok behozni, ugyanis most már nem kifejezetten torta gyártással foglalkozom, hanem a kedves kollégáknak a fejlesztésével, tehát emberek kócsolásával, okosításával, inspirálásával foglalkozom most már. De ezek mellett, a gasztronómiai területek mellett nekem a szívem csücske abszolút a zene, az éneklés, a tánc, a színpad volt, így is, úgy is mindig nekem a szemem előtt és vágyam. Gyerekkoromban tiniként a filmek világa, az animátor, gyönyörű világa, az animátorság, ugye az animációk világa volt a cél, mert a kézügyességem adott volt. Tehát érzed, nagyon-nagyon-nagyon komplex, szerteágazódó, rengeteg lehetőség felett elhúzódtam, vagy sétáltam és megpróbáltam mindegyik is utcácskát, és rájöttem egyszerűen az évek alatt, hogy muszáj választanom, valahogy döntenem kell, valahogy el kell köteleződnöm ahhoz, hogy valamiben kiemelkedők legyünk. Értem. Hát én avval kezdeném beszélgetést, mert tényleg csodás dolgokat vittél véghez, és majd szerintem idővel mindenre ki fogunk térni, de én most ennek a podcastnak azt a nevet adtam, hogy megvalósulás. Szóval amikor az ember tényleg eljut odáig, hogy meg is valósítja az álmát, mert mindenkinek vannak álmai, mindenkinek megszületik egy vágy, hogy valami többet, valami ismeretlent, valami olyat elérjen, vagy saját magával, vagy egy külső dolgot tudjon megteremteni, vagy bevonzani az életébe, és sokan el is indulunk, de nagyon kevesen érünk be a célba. És hogy neked ebből mi a tapasztalatod, hogy szóval milyen összetevők kellenek ahhoz, hogy valaki a vágy szintjéről a megvalósulásig eljusson, és ennek a tapasztalatait a következő vágy és annak a megtapasztalásáig el tudja vinni, és esetleg az időt egy kicsit le tudja szűkíteni avval, hogy az előző sikeres megvalósulásból le tud vonni olyan következtetéseket, ami tudja, hogy működő recept, és az életedben működik, mert mi emberek tele vagyunk vágyakkal, csak valahol a kudarcok vagy a nem tudás miatt eljutunk odáig, hogy feladjuk, vagy meggyőzzük magunkat, hogy erre vagy nem vagyunk méltók, érdemesek, vagy nincsenek meg azok a készségeink, képességeink, ami elvezetne minket oda, hogy tényleg meg is valósuljon az a kicsit is vágyunk, amit most mi nagynak látunk, de amikor már megvalósul, akkor már olyan kisebbnek tűnik, vagy könnyednek, és az az érdekes az emberben, hogy ahogy egy ilyen vágy megvalósul,
akkor éhesek leszünk, és akarunk egy újabb vágyat, és mindig, szóval maga az utazás az, ami az örökforrás, nem is a megvalósulás, de mégis a megvalósulás az az ugródeszka, onnan a következő vágyunk megszületik, és végigvisszük, és az egész életünket így éljük, és ha minél több ilyen sikertörténet van, annál büszkébbek leszünk, annál nagyobb lesz az önbizalmunk, az önszeretetünk, és eljutunk a boldog élethez. Nekem ez a célom, és én ebbe szeretnék ezt így kivesézni, hogy neked mi a tapasztalatod, és azt hiszem, hogy a legnagyobb kihívás az életedben az a fogyás volt, mert ugye te egy molett kislány voltál, és nem is kicsit voltál molett, és egyszer csak jött egy vágy, hogy te most újjá szeretnél születni, most egy másik köntös szeretnél magadra venni, vagy színházi ruhát, és máshogy szeretnél megnyilvánulni a világnak, meg magadnak legfőképp, és hogy erről egy pár szót, hogyha mondanád, az nagyon örülnék neki, aztán majd belekérdezek. Amit így gyönyörűen összefoglaltál, az egy élet. Szinte nagyon sok embernél. Tehát ez egy olyan folyamat, egy olyan gyönyörű emberi fejlődés, egy olyan gyönyörű ív, amit ugye amikor ott vagyunk, akkor nem látunk ennyire szép egyenesnek. Tehát nem látjuk egyszerűen a fától az erdőt, mindig a következő métert látjuk. Most az én esetemben még így is, hogy ennyi minden volt a hátam mögött, és mondjuk sokszor mínuszból indultam, nekem mindig volt valamilyen vágyam, viszont egy csomó emberrel találkoztam én, akik mindig irigykedtek erre a vágyra, mert sokáig ők nem tudták, hogy mi az a tehetség, mi az a hobbi, mi az a valami, amivel kiugorhatnak, ami iránt vonzódnak, mert nem tudtak egyszerűen nevet rakni rá. Nekem nem ilyen jellegű problémám volt, látod, nekem olyan jellegű problémám volt, hogy hova szakadjak széjjel, tehát hogy hova rakjam be az időbe, hova sűrítsem be még az iskola mellé, az alap nyilván a suli mellé, az összes többi kiegészítőt, a zenétől kezdve a táncot, a sportot, akkor a zenét, szóval nem, nekem ez volt a problémám, hogy hogyan csinálják sorrendet a kettő között. Nyilván, ha az emberbe kialakul egy vágy, úristen, de jó lenne színésznőnek lenni, ez milyen gyönyörű szó, ez mi? Akkor persze, hogy teljesen a logikán diktálta első lépés mi, hogy elkezdjük körbeszínetolni az adott szakmát, hogy vajon mivel lehetek közelebb ugye ehhez az álomhoz, ehhez a célhoz. Meg kell nézni, hogy hogyan mondasz verset, hogyan olvasod, hogyan beszélsz, hogyan az énekzenei területhez mennyire passzol. Meg tudsz mozdulni egy nagyobb közönség előtt, vagy problémát okoz, akkor nézzünk tánciskolákat. Persze, hogy logikus, ha olyan feltételek, olyan család, olyan szülőpáros áll mögötted, aki azt mondja, hogy persze kislányom, próbáld ki. Nekem óriási mákom volt, és szerencsém volt, hogy az édesanyám engem hagyott tapasztalni, és azt mondtam, hogy anyu, nézzük már meg ezt a táncsulit, mit gondolsz? Persze, gyere, nézzük meg. Plusz a tanáraim is ugye támogatták ezt mindig, ahogy észrevették bennem azt az adott tehetséget, így egyértelmű volt, hogy adunk ennek egy esélyt. Akkor az ember elindul, mindig így indulunk, csak egy lépéssel. Ilyenkor nem az van a fejedben, hogy na, egyszer aztán jön a hollywoodi vörös szőnyeg, de mindig ez a tanácsom, amikor például hozzám jönnek most az emberek, akár ugye a gasztronómiai szakmát tekintve, akár egy molett hölgyről beszélgetünk, hogy nem az az első dolgod, hogy most megőrüljél a futópadon, hanem azt szoktam mondani, hogy üljünk le szépen, és készítsünk egy tervet. Először szembesüljünk a jelenünkkel és a múltunkkal. Ugyanezt csináltam, tehát a kérdésemre a válasz, hogy a fogyással kapcsolatosan rengeteg negatív élményem volt. Mint mindenki, vagy nagyon sokan, sok mindent kipróbáltam, rengeteget tesztelgettem magamon, de ugye tiniként nem tartottam magam sokszor olyan szigorúan ezekhez a diétákhoz. Egy óriási szerencsém volt, hogy 12 évesen a tánc szeretete elindult bennem, és a táncnak, úgy nyilván a mozgásnak köszönhetően hozott egyfajta szintfenntartást. De azért 12 évesen, 105 kilósan nem egy átlagos testsúly azért egy kis gyereknek. Viszont valahogy a tánc segítségével
sokkal könnyebben ment, ugye ez nekem erőt adott, önbizalmat adott, az, hogy visszatükrözte a világ, hogy valamiféle tehetségem, érzékem van hozzá. Akkor volt az életemben először olyan érzésem, hogy wow, akkor van valami, amivel esetleg kiugorhatok, vagy van valami, amivel esetleg tényleg más lehetek kicsit, mint a többi ember. Akkor egy picikét már kezdett ez megváltozni, és természetesen így a személyiségemet is kőkeményen formálta. A szerepemet a közösségbe, aztán meg pláne sőt, jobban kinyílt a szám. Nyilván magabiztosabb lettem, hogy a gyerekeknek a közösségében, és abszolút vezető egyéniség lettem egyik pillanatról a másikra. Pusztán azáltal, hogy másképpen érzem magam a bőrömbe. Tehát tök mindegy, hogy gyerekként nézzük ezt, vagy felnőttként, hogyha az a kérdés, hogy hogyan kezdjünk el az adott vágyunk, álmunk irányába menni, nem az az első, hogy abszolút a végleteket tekintjük, hanem csak kezd el ismerkedni egy picikét az adott területtel. Keresd meg a szakembereket, tanfolyamokat, órákat, bármilyen lehetőséget, amivel egy picikét ugye közelebb kerülhetsz az adott területhez. Figyelj, csak nekem most erről az jutott eszembe, hogy amikor ez a vágy megszületett, mert azért ez biztos, hogy azért 105 kilósan, 12 évesen, szóval egy eléggé mínuszból indultál, hogy te is mondtad. Szóval ez egy nagyon mély pont egy gyerek életében, és gondolom, hogy ebben azért cukoltak is, ebben azért volt fekete-leves gazdagon, ugye a környezeted, a gyerekek azért eléggé csúnyán tudnak viselkedni, és hogy az a vágy, az hogy született meg, hogy igenis én tudok szép lenni, én le tudok fogyni, én olyanná tudok változni, amilyen én szeretnék lenni, és hogy láttad-e magad olyannak, amivé válni szerettél volna? Pinniként most neked nagyon hazudnék, hogyha én közölném most veled, hogy abszolút minden területet láttam. Láttam magam előtt egy képet, tele volt a szobám olyan modelleknek és színészeknek a posztereivel, akivé válni akartam volna, de őszinte leszek hozzád, elérhetetlennek tűntek, ugye abban a pillanatban. És ez jó sokáig bennem volt. Jó sokáig. Azt kell, hogy mondjam, hogy ami engem segített túlélni, az pontosan ezeknek a kis tehetség magocskáknak köszönhetően, a tánc, a zeneszerepet, a kézügyességem, ebbe kapaszkodtam gőzerővel. Úgy éreztem, hogy jó, hogyha nem a szépségemmel, akkor a tudásommal fogok tudni kiugrani, vagy azáltal fogok tudni valamit létrehozni. Tehát egy kicsit is félig meddig lemondtam róla. Amikor jött ez a gondolat, amiről te beszélsz, az egy picivel később, nem tini koromban, mert még akkor én nagyon küzdöttem magammal. Ez nem tűnt el belőlem, sőt, ugye a mai napig az ember küzd azért néha napján, hogyha egy negatív napkor a tükörképére. Tehát ez nem tűnik el 100%-osan, csak a mértéke nem mindegy, hogy mekkora ez, és mennyire tudatosan ugye tudod visszagyógyítani, vagy a helyére rakni ugye az önértékelésedet, meg az önképedet. Picivel később indult el egy jóval tudatosabb építkezés, akkor, amikor kitaláltam, hogy jó, akkor saját tánciskolát csinálok. Mert akkor tudtam, hogy szükség lesz nagyon sok embernek rám. Kell egy rendszer. Én addigra már nagyon sokat foglalkoztam a lélekkel, a személyiségfejlesztéssel. Ugye édesanyámnak köszönhetően abszolút első kézből, én 13 évesen az iskolában sokszor tényleg a Balogh Béla könyveket, meg Müller Péter könyveket vittem be titokba a katolikus iskolába, és azokat nézegettem a pad alatt. És a Yi Kinget tanulmányoztam ahelyett, hogy a más normális iskolai könyveket. Borzasztóan érdekelt emellett mindig a lélek, a szemnek láthatatlan dolgok. Így mindig is kutattam, annak ellenére, hogy nagyon fiatal kislány voltam. Valahogy ugye a szívem, ugye a lelkem az vitt. Éreztem, hogy a megoldás nem itt a felszínen fogjuk megtalálni. És a tánciskolámat már abszolút ilyen alapokra építettem. Ugye minden táncmozdulatnak meg volt egy jelentése. Úgy foglalkoztam a tánccal és a mozgással, mint egy pecsét. Hozzátettem
egy lelki töltetet, egy lelki rendszer, amellett, hogy az afrikai és latin-amerikai táncokat kevertem össze, tehát egy borzasztó, izzasztó és nagyon-nagyon intenzív táncot képzelj el, vagy sportos táncot, ami mellett nagy részben lelki töltettel indultunk. Majdnem az összes lányt leelemeztem, mielőtt eljöttek hozzám, mert látni akartam, be akartam nekik mutatni, hogy úgy nem érdemes a felszínt kapargatni, ameddig le nem ásunk a gyökerekig. Mert addig csak is átmeneti megoldások születhetnek, de nem tud történni gyökeres változás. Tehát én nem hiszek abban, hogy neked meg kéne halni az edzőteremben, ugyanis a végletek sosem szülnek hosszú távú megoldást, vagy egy olyan koplalást, csak diétázni, vagy csak sportolni, tehát mind a kettőre szükség van, de egy egyéni metódusra, hiszen különböző szervezettel rendelkezünk, különböző személyiségek vagyunk, különböző bioritmussal, nem mindenkinek passzol egy bizonyos diéta. És emellett én abban hiszek, hogy te tök mindegy, hogy mit kezdesz magaddal idekint a fizikába, ha a lelki hozzáállás vagy a tudatosság nincs a helyén. Csak ezt nyilván nem tanítják nekünk, tehát tapaszthatsz be olyan sebeket, amik olyan mélyek, amikkel nem foglalkozol, csak úgy csinálunk, mintha azzal messzire nem nagyon jutunk. Le kell ásnunk a gyökérhez, és nálam ugyanez történt. Most nyilván tiniként az ember azért nem közel sem olyan tudatos. El kell telnie jó pár évnek, mire ugye összerakod a képet, hogy hát vissza kell menni a múltba, hogy mi is történt ott? Mit is szimbolizálnak a kilók rajtuk? Mit akartam én ezzel, vagy tudat alatt? Mit értem el állandóan? Nem tudtam egy bizonyos körforgásból kiugrani, egészen addig, míg ez le nem esett, hogy miben vagyok. Tehát nagyon sok mindenkinek mást jelentenek a kilók. Valaki távolságot tart vele, valaki bezárkózik, direkt nem akar kijönni, valaki védekezik, ugye ezt a szót kerestem. És például a múlt héten találkoztam egy nagyon jó mondattal, pont egy ilyen műsort néztem, azt hiszem valahol, ahol a cukorfüggők, ugye szénhidrát függő emberekről szólt, és képzeld el azt a megdöbbentő mondatot, hogy ők sokszor nem is a cukortól függenek, hanem az utána következő érzéstől, a bűntudat függő. Azért esznek, hogy a végén lám újra bebizonyosodjon, hogy én gyarló, nem érdemlem meg a sikert. Én gyarló, nem érdemlem meg a szeretet. Egyfajta egy ilyen önsorsrontás a folyamat, és tulajdonképpen nem is a cukor után vágyakoznak, hanem inkább csak újra és újra akarják bebizonyítani, hogy nem érdemlem meg a szeretetet. Tehát egy nagyon-nagyon érdekes és nagyon összetett dolgok ezek. Ez nagyon-nagyon szomorú, mert nekem erről az jut eszembe, hogy mintha ebben azt igazolnánk, az előző sikertelenségünkre találnánk ezekkel bizonyítékot, hogy na látod? Úgy van. Ezt sem tudod, erre sem vagy képes, akkor hogy lennél már képes arra? Hát emlékszel, hogy azt sem sikerült, meg abba is belevágtál, és ő is elhagyott engem meg. És akkor innentől kezdve elindulsz egy olyan spirálba, ahonnan vagy nagyon mélyre kell menned, nagyon-nagyon fájnod kell, hogy azt mondjad, hogy jó, akkor felépítem magam újból. Mert ez nyilván nem elégít ki, nagyon rosszul érzem magam a bőrömbe, és valami mást szeretnék. Szóval, de itt jön az a lényeg, szerintem az a lényeg, és itt jön az a pont az ember életében, hogy elhiszed-e, hogy te abból az állapotból, hogy te nem érdemled meg, te méltatlan vagy, mert a sikertelenségeid bebizonyították, hogy te egy nullát érsz, és abból tudsz egy olyan hitre átváltani, ami pont az ellenkező oldalon van, hogy oké, van egy vágyam, annak a megvalósulása valahol van, és a hit az ugye azt jelenti, hogy a nem látható dolgokról való meggyőződés. Vagyis meg vagyok róla győződve, hogy eljutok a megvalósulás állapotába,
úgy, hogy 30 éven keresztül csak a kudarcaimra emlékszem. Igen, érted, igen, hogy... abszolút. Tehát folyamatosan viaskodsz önmagaddal és a hitrendszereddel. Nekem az a szerencsém volt, hogy azért engem értek pozitív visszacsatolások is, pontosan a kis tehetségem, meg a tudásom, meg a hobbiaim által. Nekem ez volt állandóan a mencsvár. Hogy oké, ekkora vagyok, de mellette volt mindig valami, amit így előhúzhattam a tarsajomból, és azzal elvittem mindig a sót, tudod? Tehát, hogy elterelődött. Viszont ha csak engem nézel, önmagammal, hogy én hogyan álltam, ez nem történt meg egyik pillanatról a másikra, ez a fajta gyógyulás. Tehát ez az önszeretet folyamat, ez egy nagyon hosszú folyamat volt. Sajnos nem történt meg így egy csettintése. Nyilván vissza kellett menni, nyilván meg kellett néznem a szüleimmel való kapcsolatot, ugye a különböző traumákat, a férfiakkal való kapcsolatot. Egyértelmű volt, hogy nálam ez egy abszolút ilyen védekező mechanizmus. Az apukámmal való kapcsolatom, és sajnos nálam a szülők elváltak, tehát apuka nem volt jelen igazán az életünkben. Persze, hogy ilyenkor egy kislány egy abszolút átveszi azt a fajta szerepet, ami éppen hiányzik az adott családban. És persze, hogy átváltasz egy teljesen, ezt spékeld meglátod egy ilyen erős temperamentummal, hát hogy maszkulin lesz az adott személyiség. Hogy ki fog állni, egy idő után be fog telni a pohár, és kinyílik ugye a bicska a zsebbe, és abszolút elindul aztán egy lázadás, elindul az egyik végletből a másikra a személy. Én gyönyörűen átmentem ezeken a folyamatokon, tehát ugye a félős kisegélyből átváltottam aztán ugye a lázadó csikóvá, aki rugdalt, tehát minden falat ki akartam rugni, bizonyítani akartam, és ez jó sokáig tartott, mire rájöttem, hogy kislány, amikor elértem ezeket a posztereket, amik én annól kiraktam ugye az évfalamra, rájöttem, hogy oké, itt vagyunk, és mégsem vagyok boldog. De most akkor mi a helyzet? Tehát tulajdonképpen teljesítettem a kicsi Fatikának az álmait, pipa, de mégsem az az érzés, amit én gondoltam annól, hogy lesz. Na most akkor mi van? Akkor ez most jó, vagy nem jó? És rájöttem, hogy oké, akkor még tovább van. Ugye kettő között van a megoldás, vagy ennek a még finomított változata, amikor az ember igazán megtalálja azt a középutat, azt a valódi én. Ugye a nők életében ez egy tipikus, ugye a kislányból, a sértett, traumatikus kislányból Amazonná válunk, ugye az az istennő, aki karddal a kezébe bosszút áll, aztán mindenért, és a férfiakon keresztül megy, aztán ugye jobb esetben az Amazonból történik, hogy az átalakulás a király női szintre. Na most ennek a szakrális útnak ugye végbe kell menni. Valakinek ugye x év, valakinek meg mondjuk hosszabb év, attól függ, hogy ki mennyire tudatos. Na én úgy érzem, hogy ennek az Amazon éveimnek vagyok most már a végén. Most már azt hiszem a jócskán a végén. Tehát a küszöbén vagyok most már egy másik színnek, amikor már a lélek, vagy az egót pontosabban megbékél. Mert már érti, hogy mi történt. Érti, hogy miért kellett, hogy mi történt. Tehát gyönyörű, visszafele gyönyörűen látod már az okokat. Mindig előrefele a nehéz. Csak most már van annyi tapasztalat az embernek, hogy talán békével és hittel, ahogy te említetted, azt mondja, hogy igen, már csináltunk ilyet. Majd lesz valahogy, vagy ha másképpen, újra tervezünk. Akkor már van most már annyi tapasztalatod, hogy már nem pánikolsz úgy, mint ahogyan mondjuk tini korodban, hiszen akkor még nem adatott meg ugye az a bizonyos tudás, amivel tervezni tudtál ennyire tudatosan. Igen, maga a tapasztalat hiányzik ilyenkor az embernél. Persze. Az előbb, amit elmeséltél, nekem egy fizikai példám van erre, és nekem nagyon nagy tapasztalat volt, és akkor nem voltam spirituális ilyen. A katonaság után, amikor leszereltem, akkor volt egy vágyam, hogy én szeretnék egy nagy speedmotort, mert előtte voltak kismotorjaim. Én is szeretem a motorokat. És akkor, hogy nekem kell egy nagy speedmotor, persze, hát csillagászati távolságban volt, mint a csillagokon gondolhatod. Igen. Ezt, és akkor évekig gondoltam rá, hogy lesz, és akkor
fog állni a kertembe, beállok a kertbe, és fönt a tetőtérben laktunk, kinyitom az ablakot, kinézek, és meglátom, és úristen, és itt van, és sikerült, és ezt moziztam folyamatosan, és meg lesz. X idő után már nem emlékszem, hogy mennyi idő volt, de biztos, hogy másfél évet moziztam rajta, hogy meglegyen, és össze tudjam szereteibe rakni a történetet, és meg lett, beálltam vele, reggel fölkelek, kinyitom, hogy ott a motor, és hol van az az érzés? Hol van az az öröm? Hol van az, amiért az egészet csináltam? És ott volt a motor, nem lopták el, ott volt. De hol az azért? Hát ezért csináltam. És akkor ott valami leesett. Ott valamit megértettem, de még nem volt tudatos, de visszaemlékezve tudom, hogy az utazás volt a lényeg. Pontosan. És ezért jön a következő vágy, és a következő beteljesedés, vagy megvalósulás, és a megvalósulásnál vége. Vége az örömnek, vége az egész tapasztalás, mindennek vége, és kell a következő vágy, ami elvisz a következő megvalósuláshoz, és ha ez így megy, és ezek egyre könnyebb, legalábbis logikailag úgy gondolom, mert az ember mindig magához képest egy nagyobbat szeretne lépni. Mindig valami elérhetetlenebbet szeretne teljesíteni, és én úgy gondolom logikailag, hogyha sok ilyen tapasztalatod van, egy megvalósulásig eljutsz, akkor rövidülnek a távolságok. Pontosan. Időbeli távolságok, hogy meg is valósuljon. Pontosan. De egészen gyakorlati módon úgy lehet ezt leírni, addig, míg nem sütöttél egy jó tortát, addig nyilván izgulsz, hogy most akkor mit keverjél, mivel? Itt vannak az alapanyagok, igen, látod, de nem ismered az alapanyagokat sem. Tehát nem tudod, hogy mivel kell összekeverni, hogy viselkedik a tojás, hogy viselkedik a liszt, mi történik, hogyha ezt teljesen összekeverem. Aztán hát puding próbálja az evés, ugye szokták mondani, hát nézzük meg. Nem biztos, hogy rögtön isteni gyönyörű piskótát fogsz sütni. De aztán megpróbálod újra, és és ne félj, majd 10-szerre, már talán fogod, elkezded kapizsgálni, hogy hát talán így kéne, és akkor szebb lesz, magasabb lesz, puhább lesz, szaftosabb lesz, és egy idő után ki fog kristályosodni. Érdemes lejegyzetelni, én nagyon-nagyon szeretek rendszerekbe gondolkozni, én nagyon vizuális vagyok, tehát nekem a lakásom tele van nagy táblákkal, posztitokkal, füzetekkel, képekkel, mert ahogyan én megszülök valamit, hogy valamire rájövök, én ezt nagyon szeretem leírni, és a receptekkel ugyanez a helyzet, csak ugyanúgy, mint bármilyen technikával, egy önismereti technikával, vagy lelki tapasztalással. Nekem nagyon sok ilyen jegyzetem van, hogy ne felejtsem el ezeket a kis megvilágosodásokat az életemben, mert nagyon jó érzés visszatekinteni, hogy úristen, igen, ez volt az a nap, amikor rájöttem, hogy... És onnantól kezdve már elkezdtem. Én nagyon tudatosan csináltam ezt. Pontosan ezért, amit most beszélünk, hogy nekem annyira fontos volt, hogy én jobban legyek, és meggyógyuljak, és sikeresebb legyek, nagyobb összegeket legyek képes megteremteni az életembe, minőségi kapcsolatok jöjjenek be az életembe, és tudtam, hogy én tudok csak ezen választani, vagy változtatni. Tehát az áldozati szerep a mai világban az egy nagyon közkedvelt dolog, de azért azt gondolom, mert nyilván nem lettünk tanítatva, nem lehetett ezeknek a tudásoknak a közelébe férkőzni. De most már én nagyon-nagyon-nagyon szisztematikusan figyelem szinte mindent, ami történik az életemben, mert mind valamiféle jelet hoznak én rólam a mostani, jelenlegi elért állapotokból. És gyönyörűen, mint egy közlekedési lámpa, figyelem, hogy hát ez, meg pedig miért jött az életemben, nézzük meg, hogy mi történt eközben én bennem. És egész egyszerűen tudom magamat változtatni, kalibrálni a kis szinteken. Innentől kezdve már az ember, ha ilyen szemmel tekint az életére, akkor hogy gyakorlatiasabb lesz. Hogy kezdesz felfedezni összefüggéseket az életedbe. Hát hogy hamarabban kezdesz el reagálni. Nem fog eltenni annyi idő, mint mondjuk gyerekkorodban, vagy tinikorodban. Mert már hamarabb kapcsolsz, hamarabb észreveszed, már nem engeded szenvedtetni magad.
az önsorsrontásnak ugye a fázisai lerövidülnek. Már elkezdesz rendszerbe gondolkozni, már látod az összefüggéseket, hogy ki kivel van. Persze, hogy nem telik el annyi idő. Persze, hogy nagyobb falakról vágysz. Persze, hogy magasabb szintre akarsz menni. Ez egy gyönyörű, logikus kép egyébként, aki benne van, és komolyan gondolja. Itt a probléma itt a spirituális világgal, itt most a mai világunkban azt gondolom, hogy nagyon sokan csak inkább melegednek, tehát szeretik hallgatni, szeretik nézegetni, de tudod, nagy különbség van a között, hogy hallgatsz valamit, vagy csinálod is. Tehát ahogy az ember erre rálép erre az útra, azt be kell látnunk, hogy itt lehet, hogy fenekestől megfordul a világunk, és lehet, hogy sok látszólag veszíteni valónk van, de közben ugye rendeződik. Mindig azt szoktam mondani, hogy minden ilyenkor helyezkedik. És nem tudhatjuk, hogy most ki marad ezen az úton veled, vagy kitől kell elbúcsúzni, vagy milyen szokásodtól kell elbúcsúzni. Mik a feltételek ahhoz, ugye, hogy elérjél egy újabb szintet. Tehát ez, ha fogyásnál maradunk például, én addig tréneltem magam, ameddig úgymond az édességeknek a lerakása már nem áldozat volt a szememben, hanem az a feltétel, amivel tudtam nagyon jól, hogy olyan szintű elégedettség, büszkeség fog engem várni annál a pontnál, amit semmilyen csokoládészelet nem fog tudni nekem megadni. És amikor megcsináltam egy ilyen napot, mondjuk édesség nélkül, figyelj, nem is kívántam igazán az édességet. Mindig megkérdőjeleztem, hogy miért kívánom az édességet. Tényleg kívánom az édességet? Mert ha tényleg kívánod a csokoládét, elvileg egy jó minőségi csokinak, 2 kocka megevése után elég kell, hogy legyen. Mert annak az aromája, íze, az ott van és kielégíti szépen a szervezetet, és azzal nincsen semmi baj. Akkor van probléma, ha 2 táblát nyomsz le naponta. Tehát az már ott viszont biztos, hogy kompenzálásról beszélgetünk, valamit tömködünk, valamit helyettesíteni akarunk. És a 2 ugye nem ugyanaz. Nem ugyanaz. Figyelj csak, ez itt az van, hogy az ember megfejlődés el magát, és amikor te eljutottál erre a szintre, akkor saját magadat fejlődted meg avval, hogy azt mondod, hogy nem eszem meg azt a süteményt, és utána jött a büszkeség, az elégedettség, és jött minden az, amit valójában kerestél érzésen. Pontosan. És ez vitett el ide. Na figyelj, az van, hogy letelt a 20 percünk, sőt, túl is léptük, hogy az első résznél elbúcsúzzunk most, de folytatjuk még lesz 3 rész ebben a témában, és kérlek kövess minket, úgyhogy üdvözlünk mindenkit. Szép napot, sziasztok! Sziasztok! Ha tetszett neked ez a videó, megköszönném, hogyha a videó alatt lévő like gombra, illetve feliratkozás gombra rákattintanál, esetleg megosztanád. Köszönöm!